Sziasztok! Én Sziszi vagyok, magyar mint idegen nyelvtanár, és ez itt a Hungarian with Sissi podcast magyarul tanulóknak. A mai epizódban egy érdekes szóról lesz szó, ami angolul fun, magyarul pedig a kontextustól függ, egy kicsit komplexebb téma. Hozok nektek példákat, és remélem, hogy kicsit segíteni fog. Na nézzük is! This podcast was made possible thanks to our Patreon community. By joining us, you can access the podcast transcripts and other materials and services for improving your Hungarian. If you want to join us, go to patreon.com/HungarianWithSisi. Már nagyon régóta rajta volt a listámon ez a téma, mert ez tényleg minden magyarul tanulóval feljön, hogy van magyarul az, hogy fun, és persze van ez a szó, hogy szórakozás, vagy hogy valami szórakoztató, valószínűleg ezeket találod a szótárban, de sokszor egyáltalán nem hangzik jól magyarul, egyszerűen nem így mondanánk. Például, ha voltál egy koncerten, vagy valamilyen eseményen, és meséled egy barátodnak, hogy milyen volt, angolul azt mondanád, hogy it was fun. Magyarul senki nem mondja azt ilyen szituációban, hogy jó szórakozás volt. Ez furcsán hangzik. De akkor mit lehet mondani? Milyen volt a koncert? Nagyon jó volt. Igen, tudom, hogy nagyon szeretnél valami mást mondani, meg szebben mondani, de ez ennyire egyszerű, ennyit mondunk magyarul. Sokszor, ami angolul it was fun, az csak nagyon jó volt magyarul. Vagy persze lehet valami más szinonimát is használni, tök jó volt, nagyon király volt. Aztán azt is szoktuk mondani, hogy nagyon jól éreztem magam, vagy ha együtt mentél valakivel, akkor többes számban jól éreztük magunkat. Ez ugye hasonló, mint angolul az, hogy I enjoyed myself. És ez nagyon tipikus hiba is egyébként. Nagyon sok magyarul tanuló mondja azt tükörfordításként, hogy élveztem magam. Ezt nem mondjátok, légy szíves, ez magyarul nagyon rosszul hangzik, és inkább ilyen szexuális jelentése van. Ilyen nincs magyarul. Jó? Magyarul az van, hogy jól éreztem magam. I had fun. Jól éreztem magam. Szerintem tényleg ez a kettő a legfontosabb, ha azt akarod mondani, hogy it was fun, vagy I had fun. Elég, ha ezt megjegyzed, hogy nagyon jó volt, vagy jól éreztem magam. Nem kell túl komplikálni, ez a kettő biztos, hogy működik, és természetesen hangzik. Amit még hasznos tudni az, hogy mit lehet mondani másoknak, amikor angolul azt mondanád, hogy have fun. Két verzió van, ami működik. Az egyik az, hogy jó szórakozást, a másik pedig az, hogy érezd jól magad. Vagy ha több embernek mondod, akkor érezzétek jól magatokat. Jó? Ennyi. Jó szórakozást, érezd jól magad, vagy érezzétek jól magatokat. Néha jól hangzik mindkettő, de mondok néhány szituációt, hogy mikor melyiket használnám inkább. Ha rekreációs tevékenységekről van szó, kikapcsolódásról, például mozi, kiállítás, koncert, társasozás, akkor azt mondanám, hogy jó szórakozást. A mentoráltjaimnak is mindig azt szoktam mondani, hogy jó munkát és jó szórakozást, amikor elküldöm nekik a heti feladatokat, és jó munkát kívánok a hétre. Ha egy barátom nyaralni megy, vagy meséli, hogy találkozik egy barátnőjével munka után, vagy egy hosszú hétvégés kirándulásra megy, akkor inkább azt mondanám, hogy érezd jól magad. De tényleg néha jó mindkettő. Például, ha koncertre megy valaki, szerintem tökéletes mindkét verzió. Úgyhogy, ha most itt a példák között nem volt ott az a szituáció, amire neked szükséged van, akkor nyugodtan írj kommentet, és egyébként mindig meg lehet kérdezni anyanyelvieket is, ha például magyar a párod, hogy egy konkrét helyzetben melyiket mondaná inkább, melyik hangzik jól neki, és akkor megjegyezni, hogy abban a helyzetben az a kifejezés jobb. De nem kell aggódni, nem lehet nagyon elrontani, olyan óriási nagy különbség nincs a kettő között, de most, amikor a példákat írtam a podcast felvétel előtt, rájöttem, hogy egy kicsi, nagyon kicsi különbség néha van, és néha jobban hangzik az egyik, néha meg a másik. És akkor még egy kicsit akartam beszélni arról, hogy hangzik az, hogy szórakoztató, amit a szótárban találsz, ha
rákeresel arra, hogy mi a fun magyarul. Azt, hogy szórakoztató, inkább úgy fordítanám angolra, hogy entertaining. Beírtam Google-ba azt, hogy szórakoztató volt, hogy keressek példákat, és a kedvencem, amit találtam, az az, hogy megtörtént az első vita Kamala Harris és Donald Trump között, nagyon szórakoztató volt. Vagy például szórakoztató irodalom. Olyan könyvek, amiknek könnyű a témája, kellemes időtöltés. Én úgy gondolom, hogy első körben ezeket hasznos tudni, ezeket a szavakat, kifejezéseket használnád a legtöbbet a mindennapi életben. Remélem, hogy egy kicsit segített ez az epizód jobban megérteni, hogy hangzanak ezek a kifejezések, viszont ez tényleg egy eléggé komplex téma magyarul, úgyhogy összegyűjtöttem sok példát, mondatokat, mini dialógusokat angol fordítással, és ha részletesebben is érdekel a téma, akkor Patreonon találsz extra magyarázatot, amiben segítek jobban megérteni, hogy mit jelent az, hogy szórakozás, szórakozik, elszórakozik, móka, mókás, mulatság, mulat és mulatozik. A leírásban megtalálod a linket. Ha szereted a podcastomat, akkor ne felejts el 5 csillagot adni Spotify-on, vagy lájkolni a videót, ha YouTube-on nézel. Köszi szépen, hogy itt voltatok, és külön köszönet Rafaelnek, a podcast legnagyobb támogatójának. Nem sokára találkozunk a következő részben. Sziasztok!